A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Sziasztok, üdv mindenkinek! Itt vagyunk újra, egy remek meleg napon kezdünk el forgatni, és egy 12. Seat termék fog érkezni. Ez természetesen nem azt jelenti, hogy 12. ilyen Ibiza, hanem csak 12-szer Seat. János, te elég sok mindent tudsz erről az autóról. Én azt tudom, hogy ez fiatalabb koromban remek jó tesztautó volt, meg ahogy behozták, akkor láttam, hogy hát kormos a hátulja. Igen, ez a TD. Gondolom meg van hajtva. TD adás lesz, TD. TD adás lesz, igen. jó? Úgyhogy már nagyon ideje volt, hogy egy csomó Honda után, szívómotoros Honda után legyen a régi ellenfelek, ugye a turbodízel, és ugye mind a kettő 1.9-es dízel, tehát ilyen szempontból is ugye ez gyakorlatilag ugye testvérek is, mert hát a koncernen belüli ugyanaz a méret, ugye az egy Ibiza Cupra, ez pedig egy Fabia RS. Hát az tuningolva van, ez pedig széria, tehát így látjuk majd, hogy hova lehet eljutni. Feltéve, ha jó irányba ment a tuning. Igen, ahogy látjátok, nem éppen széria magassága van. Meg azt hiszem, hogy a gumia is egy picit okosabb a kelleténél. Igen, ugye kb. Futóművet kapott, kicsit lejjebb ül, kicsit komolyabb a fék is, természetesen írva is van, olyan 200-220 lóerő közöttre mondta a srác. Viszont ami örömtelés, reméljük tényleg így van, hogy úgy van megérve, hogy nem ez a hirtelen megjön és akkor hirtelen leszakad minden. Nem gyorsuló autó. Hanem szépen folyamatosan épül fel az eleje. Úgyhogy remélem, mire használja, csak az utcán ijeszgeti a kollégákat? Hát, gyakorlatilag, hát mire másra lehet egy ilyet használni. Ennyi. Csabi, mit várunk a járműtől? Hát ez már szériában is egy egész sportos autó igen. volt. Hát ezek ugye 160 lovas volt szériában, ez meg 130. Igen, de mind a kettő a maga kategóriájában azért egy jó mérce volt, úgyhogy szerintem még akár meglepetést is okozhat, hogyha tényleg jó. Mentünk olyannal, egyszerű tuningolta, ha emlékeztek rá. Hát most így elsőre nem szerintem egy Cupra TD, én látok egyet az eredménylistában, egy 53-197, tehát az nem jó fele volt tuningolva, legyünk őszinték. őszinték. Igen, ez piros volt, és annak ilyen hirtelen megjövő is volt az eleje. Meg abban azt hiszem más váltó volt, nem tudom, de küzdöttünk vele, arra emlékszem. Egyébként 1 literes újabb turbós van 51-700-ban, úgyhogy azért van target. Az mondjuk komoly. Igen. Igen. Mondjuk az kiugróan jó. Az szokás szerint igen, a modern kis turbós. Na játszátok le, ki kezd vele. Nyilván melegítsük a gumia meg úgy minden miatt is, bár a 39 fokban nem érzem szükségét, de melegítsük. Jani melegíthet. Kedves János, jó utat! Most, hogy János elment melegíteni, azért nézzünk egy hőfokot, mert az már nézők hozzászoktak. Mindjárt csak a kis hangodat szerelgeted? A hangom arrébb ment. Hőfokilag 37,7-37,8. Azért az elmúlt forgatási napon ez volt a csúcs, most meg ezzel kezdünk. Igen, itt lesz még több ma. Lesz még azért 50-es hőmérséklet. Hát ez nem Euro 6D, nem? Még nem? Ez lehet, hogy a kitiltósok közé fog tartozni. Igen. A Pest környékéről is már. De nem rossz a tempója, picit nekem azt tűnik, mintha kanyarokba szenvedne, nem? Hát pedig elvileg ugye tényleg viszont a füst azt tolja őt előre. Sportos gumi van rajta, megnézzük. De nem billeg. Nem. Azért a futómű az nagyon sokat segít. Viszont ahhoz képest, hogy dízel, úgy halljuk, hogy hol van. Igen. Biztos vagyok benne, hogy a kipufogója se széria, mert egész más hangja van. Viszont várni kell a gázadással, úgy látom. Egy 89 az egyébként. Átmeneti sebességnek olyan közepes nem rossz. Olyan átmeneti. Igen. Szépen forog, viszont nem kell váltani, ahogy Még csak alacsony fordulaton kap túl sok gázolajat, úgy tűnik, mert igen, mert fönt eltisztul, igen. Viszont hát nyilván miután dízel nincs értelme visszakapcsolni, ezért vár szerintem a kigyorsításon.
Na, halljuk. Van hangereje? Aha. 52,300 méteren, idő 01,38,504-re. A másik dízel előtt van, viszont az 1 literes turbós modernt azt nem Azt tudja még elérni. nem. Onnan el van maradva 6 tizeddel, viszont 7 tizeddel gyorsabb, 7,5-lel gyorsabb, mint a másik dízel. Tehát jobb volt a Jobb, tuning, jobb, meg jobb, a legjobb igen. dízel Seat, azt is Ja meg igen, tudjuk mert mondani. azok meg benzinesek. Igen. Na hát akkor, És akkor totálisan pedig hát ott Swift Sport, mondjuk az, hogy a kombi Astra 1.6 biturbo dízel, előtte van az Kadett GSI, 1-es Golf, hát igen, azért itt vannak más csoda eredmények. A jó Tamahától 1 másodperc, vagy 1 tizedre. János, a másik dízelt azt meg tudta verni, Aha. egy 7 tizeddel, viszont az 1 literes modern benzinestől el van maradva 6-ra, viszont a legjobb dízel Seat, ezt tudom még mondani. Aha. A kanyarsebesség nincs meg, nagyon nincs meg. Eleve nagyon orrnehéz, ilyen ortolós az egész folyamat, és szerintem nagyon régi rajta a gumi, vagy nem tudom, olyan. Nem melegedett be? Hát nem, meg utána is olyan furcsán viselkedik, tudod, mikor már érzed, hogy egy kicsit olyan pattogósabb, nem úgy tart, mint egy ilyen, nem tudom, furcsa érzés az első gumia. Abszolút nem úgy a hátulja, tehát mindig az elejével van gond tapadásban. Hát azt láttuk, hogy várnod kell a kigyorsításra. Igen, igen. És így daráljál. Egyébként a maga, hogy a teljesítményét felépíti, meg főleg a nyomatékát, azt szerintem nagyon jó. Tehát egy tuning motor, de nem ez a... Tehát jól lehet szabályozni viszonylag. Furcsa, meg ugye ott elszámoltam elméleti magam, síkon nem régi a gumi, csak hát lehet, hogy ez ilyen. az lehet. Nem tudom, furcsa, ilyen furcsa gumival nem Elmondom a mentem márkáját, de az se fog sokat segíteni, mert nincs. még. Igen. Csabi, jó Jó. utat! Nézd meg te is azért a Meg dolgot. ne nagyon forgass, 4-2 fölött valahol letilt nekem, ott letiltott. Jó. Abszolútban ilyen Tamaha mögött van 1 tizeddel. Hát a Tamaha az buli autó. Igen, Toledo 1.4 TSI. Ami érdekes, hogy volt egy Astra 1.6 biturbo dízel, ami ráadásul emlékeim szerint kombi volt. Az van előtte 1 tizeddel, 508 hibrid mögötte, MR2, Kadett GSI, 1-es Golf GTI, tehát hogy Mondom, kanyartempó nincs meg igazából, de az nagyon nincs. Ah. Tehát, ha egy picivel is bátrabban teszed be a kanyarba, akkor már orral elcsúszik. megtolja az elejét. Ah. Aha. És utána nagyon nehéz összeszedni. Meg azt néztem, hogy nyilván azért, mert dízel nem nagyon váltogattál ide-oda, és azzal is várni kell a nyomatékot, Igen, mire meg megjön. harmadik, meg ugye ott a harmadik elfogyott első körbe, tehát akkor már inkább negyedik. Igen. Mondom, kellemes, ahogy megy maga a motor, az tök jó. Csak a tapadással van nagyon nagy gond. Ő is És inkább harmadik mindenhol. Aha, mindenhol. Hát az egyenesekben fel kell húzni a négyen. Nem túl izgalmas. Nem nagyon történik semmi. Igen, mert ha valami történik, akkor orral csúszol le az évből. Viszont amit mondtam Csabinak is, hogy nekem azt tetszik, hogy ahhoz képest, hogy dízel olyan van a hangja, meg hallod, hogy hol van. Igen, meg ugye annól ebből volt tesztot, én szerettem eljárni, azt hiszem valamelyik hegyi versenyre tréningeztünk is egy ilyen, de... Megint mi derül neki idősebb Jani bácsi mondáiból. Igen. Hát egyszerre ugyanebből volt egy 1.4 valami sport, egy 1.4 szívó. Parádi hegyi versenyre felmentünk a Menyéttel tréningezni, mondta, hogy feljön velem, mert én már jártam, én meg kezdő volt Asztratukban. Találkoztunk valami híres rali versenyzővel, aki Evo 7-essel tréningezett. És mondta, hogy ő még nem annyira tudja a pályát, hogy jöhet mögöttünk, és mondta, hogy ne hülyéskedj már a 100 lovas 1.4-es Ibizával. Oké, hogy sportfutó, meg jó rajta a gumi, de hát menj már előre, hát felfele kell menni. És 2 kanyarig láttuk. És utána felértünk, megálltunk, és mégse jött mögöttünk, ez csak ilyen tudod, minden szót benne megérkezett. Igen. Tehát azért mondom, hogy ezek az autók normál esetben nagyon jó futóművel voltak, tehát hogyha jó gumi van rajta, ezeket nagyon gyorsan lehetett kanyarogni. Nekem így van meg. Egyébként 1 km/h nagyobb tempót tudott átmenteni a mérési ponton, mint te, neki 90 volt, neked 89. Hát nekem az első köröm nem sikerült jól, az ilyen birkózós lett. Szerintem ő meg többet várt a kigyorsításokkal, tehát korábban tudtál gáztani. 9 tizeddel jobb voltam. Mondjuk ebbe lehet izé is, ebbe lehet
hogy a rajt is szerintem a tiéd egyen jobb volt. Két körön Scala 1 liter turbo, az nagyjából teljesen azonos, és fél tizeddel van a talizmánom előtte. Mit röhögsz? Talizmánodot, tehát. Mit röhögsz? Fél tizeddel előtte van, jó? Sportkocsi. Ennyi. Vigyázz. Két körön is a Kadett GS-it veri meg, az van mögötte, másfél tizeddel. Kadett most lesz nem sokára. Csak egy Kicsit más. picit másabb. Csabi, kaptál egy 8 tizedet. Ja. Én a rajtban láttam különbséget, meg abban, hogy te még többet vártál a kigyorsításokkal. Pedig én próbáltam nyomni a gáz, de nem nagyon ment. Homlokfal, minden meg volt? Nyomtam neki, pont gondoltam, hogy még hamarabb, de úgy nem ment előre se olyan nagyon. Nekem a 3-as éppen, hogy leforgott hátul, 4-es nem is. Fordultál ki. 4-es nem is kellett. Igen? Úgyhogy Hát vagy most melegszik és lehet hogy most már visszavett a lóerőkből is, de ennyire Telemetriában ment. vissza lehet nézni, ugye ez a szerencsés. Nem ment túlzottan, tehát ez ennyi. És élményre egyébként nem rossz kocsi? Nem rossz, de tényleg, ahogy Jani is mond, nekem is olyan, hogy az elejét tolta, meg igaz, hogy lejjebb ül és olyan keményebb, de csak úgy átesik mindenen, szóval úgy azért lehetne még csiszolni rajta. Állítgatni kéne a gátot. Igen, mert keménynek kemény, de az úgy önmagában futóművileg azért nem biztos, hogy az a legjobb megoldás, tehát hogy azért még lehetne kicsit javítani rajta szerintem. Akkor ti kaptok most egy kis PH értéket, mi meg már is áttérünk a Skodára. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatunk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Átugrottunk egy Skodára, amiről nagyon kedvenc emlékem, hogy én ezt imádtam tesztautónak, mert gyakorlatilag ez volt az az autó az emlékeim szerint, aztán majd János kijavít, mint nagyon híres autós újságíró, amikor először azt mondta egy cég sportkocsira, hogy az jó lesz dízelben. És én ilyen kétkedve fogadtam ezt, és aztán beleültem a 130 lovas, hát na, mi volt, az már akkor se volt akkora dolog. És úgy imádtam, és a városban annyira aláztam mindenkit a tesztautóval, biztos nem így volt. Úgyhogy én ezt nagyon szerettem. János, neked mi az emléked? Nekem az, hogy mindenki alig várta, hogy ezt megkaphassa. Érdekes módon tényleg az volt, hogy ilyen kétkedve is, de azért tudtuk, hogy egy turbodizel már mit tud, 300 Nm tud ez a motor. És tényleg az első emberkék mondták, fú, ez jó, meg mekkora élmény, meg azt hiszem azzal is tréningeztünk hegyi versenyre. Valaki tréningezett vele hegyi versenyre, és akkor ugye kiderült, hogy ezzel jó menni. Úgyhogy igen, az egy későbbi már. Meg hát ugye, amit mondtunk is, hogy ez meg elméletileg széria? Igen, hát a felni ugye nem ez a gyári felnie, és kicsit más a kerékméret is, hogy látom, de egyébként minden más elvileg széria. Bár a srác azt mondta, hogy 1009-ig nagyon nem megy, ott meg hirtelen nagyot húz, de nekem olyan emlékem volt, hogy eleve ilyen volt. Nagy kedvencem, hogy nagyban rajta van az oldalán az RS felirat, amit szerettem, hogy régen VRS-nek, VRRS-nek és minden egyébnek is hívtak az emberek. Holott az a V betű, azt mondták, az a Viktória, a győzelem, nem, az az S betűnek a teteje, és az csak egy jelvény a Skodánál. Múltkor hallottam, mert ugye a V meg az RS között van ez a kis vonal. Igen, Virsli. Így, ez van még lejjebb, igen. Van lejjebb. Skoda Virsli. Skoda Virsli. Hát ugye így poénkodtak vele, hogy mi a neve. Octavia Virslin van. Jézusom. Csabi, neked emléked ilyen autóval? Nem, nincsen igazán. Nem, ő kolbásszal, mert Nem volt Virsli. Virslim nem volt, az az igazság. Úgyhogy... De ültél rá. Egyszer csináltunk valami rendezvényt, Octavia RS bemutatót. Octavia RS-t igen, Igen, de Fabia Virsliben nem ültem. Octavia RS-t csináltunk igen. a ringen, még egy korábbi generációs. Spoiler, ezek pár hét múlva lesz majd az is, az új. De egyébként Fabiákkal szereztünk már itt tapasztalatot, nem mindegyik pont ilyen volt, egyik ilyen fehérke, meg matricás. RS, ott R5, abból elég sok van, itt most néztem is a listát, ez lesz a 13. jó szerencsés szám Skoda. Játszátok is le, hogy ki kezd, mert ezt is ugye melegíteni kell, főleg a kis motorja miatt. Ezt is. Hogyne, mert a másikat is melegítették, csak nem te. És most te dönthetsz, bocs. Menjen most ő. Menjen most ő. Virslivel? Virslivel. Úgyis még éhes vagyok. Debreceni párost akkor. Konkrétan ez lesz a harmadik dízel Skodánk, eddig egy Kodiaq RS van,
meg egy Octavia RS Ez a TDI. Madeblovaslavi Virsli, nem? Mert Az. frankfurti. Nem a frankfurti. Figyelj, nekem ez jól áll. Pöcrös. Ez is. Igen. Ez is. Emlékszem, hogy a kormányát szerettem nagyon, mert olyan sportos formájú volt a kormány, hogy beleültél, és már nekem attól nagyobb volt a fügykös, hogy foghattam azt a kormányt. Esküszöm a tesztautóba, tényleg ilyen volt. Mondjuk nem csoda, hát Mondjuk hát nálam ez A nem gondolat fogdoshatod itt a nehéz. kormányon. Menet közben. és mennyit Egyszer vettél vele? Miskolcralin öltöztem be, és akkor volt az, hogy jöttek a helyi pulyák, és kérdezték, hogy mennyit megy, mennyi van beleírva. Mondom, ennek nem gyors a vége, 160. Megtetszik mutatni? És elindultam az öltözködés után, és csávó próbált futni. Igen. Nem bírta sokáig, de addig is gondoltam, hogy én is akkor így megyek a Csabival, és fogom a kormányt. Jó. Na jó utat! Hú, azért a váltója már látott Igen, szebb a napokat. Azt mondta, hogy az egyes egyest azt add meg neki. De az csak az egyes elindulásnál kell, úgyhogy az olyan erőből kell egyes. Azt mondta a tulaj, hogy adjál neki, ne gondolkozz. Tessék! Ez lehet, hogy harmadik volt, Csabi? Nézők előtt így beégni? Na mindegy. Még mindig jobb, mint amikor a tűzoltóberendezést indítja. Ne is mondd. Szegény Csík azért. De Kapja tőlünk az ívet. azóta már én is megkaptam, mert ugye azért jók ezek a lap timingos sztorik, kedves nézők, mert egy idő után összemossák, hogy ki csinált és mit. És az volt, hogy te vagy? Egyszer én is megkaptam, már ültem be, és a tűzoltót be ne indítsam. Nem én voltam. Jézusom, Az a tényleg. piros gombahoz nem kell nyúlni. Jó, oké. Kíváncsi vagyok, hogy jobbat megye, mert ha jobb rajta a gumi, vagy ilyesmi, simán lehet. Tudjuk jól, hogy nálunk az nagyon sokat számít. Igen. És egyébként az megint egy nagyon csúnya bizonyíték lenne, hogy a 130 kontra 200, és hogy csak a gumi legalább lépést tud tartani, az baj. Márpedig, hogy csak így visszaidézzem a korábbi mondásunkat, 51-0 a Kodiaq RS és 52-0 az Octavia RS TDI, a két dízel. Ebből viszont kiindulva azt gondolom, hogy 53-as időre számíthatunk csak. Meglássuk. Ajaj. Lehet, hogy nincs benne csak harmadik. Ja. Na mit szeretnél? Ég a motorkontroll és villog, hogy oil, az baj. Az, Ég a motorkontrolllámpa és villog benne, hogy olaj. az normális, azt mondja. Ez széria, Csabi, ne foglalkozz vele, keres egy egyest. Igen, az még nem sikerült. Most Ez jó, hagyd is benne örökre. Jó kör lesz. Ez még plusz 50 méter melegítés. És nagyon vicces, hogy ezeket a kocsikat mind fiatalok hozzák, de ilyen 20 év alatt is Igen. játszok. Ez lett a kezdő tuning autó, meg a Új autót venni nem manapság. tudnak, igen, hát meg fölösleges is. És a régiek közül meg ugye van ami még úgy Igen. És neve ezek van. egyébként szerintem egész normális áron megkaphatók. Szerintem igen. Meg ugye ezzel a nem nyomod meg, hogy viccesen alacsony fogyasztás. Igen, ezzel azért el lehet járni 5 literrel is, ha nem Igen. akarsz agresszív lenni, igen. Pont valamelyik barátom is jött régen, olyan 4 valamikkel járt vele. Aha. Azért az, Az menő. ugye ez a legendás 1.9-es TDI, TDI, tudod, de Agyig lehetett húzni, igen. hát meg hogy ezek jó motorok voltak. Csabival közös barátomnak ugye egy Passatban volt egy 9 TDI, a 110 lovas. Az... Figyelj, jobb a kanyarba. Aha. Kíváncsi vagyok, hogy mennyit fog számítani neki szerencsétlennek az, hogy a tempója nem annyira jó egyenesben. Nem biztos, most így azért ott átmes. Mennyi volt a... 85, hát azért lassabb, mert 89-90 volt a 2 százatos kör. Kicsit hullámzóan jön a sikánról, főleg a Igen, hátulja. Az a vicces még ezekben, hogy ahhoz képest, hogy egy nulla hang, mert dízel. Semmi, igen. És azt látod csak, hogy néha kormat. Én ezért Kikörögi. csodálkoztam, hogy a Seatnak volt hangja, és nekem ez nagyon tetszett. Szerintem ez jó idő lesz. Küzd is vele. Azt mondod? Kicsit lágy a hátulja. Szerintem már az ki van a hátsó Az ki van a hátsó gátló, valószínűleg igen. Idő 52,448. Egy tizeddel lassabb csak. 39,502. 1,39,502. És konkrétan ugye a dízelek közül a
harmadik, de csak 4 tizedre van elmaradva az Octaviától. Ez- Megmondom, 1 tized gyakorlatilag a hátránya a Seathoz képest. Akkor az mit? Az az ő becsületére legyen mondva. Igen. Igen, gyakorlatilag 6 hellyel van a Seat mögött. Az a 1 tized, az 6 hely. Aha, Az kemény. igen. Hát ott tudod már, 450-500 autónál már. A nagyon pozitív hír, hogy 1 tizeddel van elmaradva a Seat idejétől. 52-448. Aha. Az a dízel Skodák közül a harmadik, de az Octavia RS-TD-nél, amivel évszázadokkal ezelőtt mentünk, annál csak 4 tizeddel lassabb. Mi azt láttuk, hogy a hátsó gátlók azok nem hogy ki vannak, hanem ők nincsenek, tehát nem jöttek el, mert a sikáról is ilyen 4 hullámzással jön le, viszont sokkal jobb a kanyarsebessége, cserében nem akar menni előre. Igen, tehát ezzel kanyarba azért jobban elfordul, tehát hiába nem szemiszlik vagy akármicsoda, az a gumi azért sokkal jobb. Sokkal lágyabb az autó, igen, hát vannak azért hiányosságok, tehát itt a kettő között azért lenne a megoldás. De meg a fékkel is olyan volt a sikánban, hogy megfékezed, először nem nagyon fékez, aztán meg pont azért, hogy hullámzik az egész autó össze-vissza, úgy megzavarja a rázókő, úgy utána meg akkor orra áll szinte, akkor utána elég nehéz elfordulni vele, szóval vannak apróságok, amin lehetne javítani, de vicces egyébként. Élményre tök hülyén hangzik, de azzal jobb volt menni. Ez a pozitív hír. János, jó utat! Köszönöm szépen. Hozd vissza a 2 hátsó gátlót, légy szíves. Képzeld el, hogy ez 1 tized, ez 6 helyet számít abszolútba. Ja, i3 Rex mögött van. Ilyen motorikusan nagyon furcsa, mert tényleg a menet közben az a telemetria az mindig lelazul. Sajnos már 2-szer visszakattintottam, de ez így nem lesz jó. Meg kell takarítani a izéjét, nem? Szombos az 1-es. 22-be, és ha finoman bemegy, akkor lesz 1-es. Aha. Az Kuplungolj még alá. nem. Mindent kuplungolok már. Menj be! Egyszer még talán egy Nem, egyes. hogyha sikerül, akkor könnyen bemegy. Igen? Ha ilyen darabos, akkor az 3. Most jó. Na látod, megvan. Hagyd is egyesbe örökre. Egyébként csak mert szoktátok kérdezni, Hankook van rajta, Ventus. Ez 3 volt. Ez is 3 volt. Hát János keresni fog egy egyest ott a rajtig. Ez is 3 volt. Igen, szóval, hogy És pont ezt beszélgettük, míg mentél, hogy ugye megint bebizonyítjuk, hogy a gumi mennyivel többet számít. Mert hogy ugye nem olyan jó a futóműve, de a viszont gumia jól jó, elfordul, és igen. igazániból ennél sokkal nagyobb különbség kéne legyen a Seat javára. Igen, abszolút. De itt meg valahogy ez a túl kemény nyitettség és a gyenge gumi, ez így rossz kombó. Úgyhogy a Skodánál meg az volt az érdekes, János szerintem másodikban rajtolt, van olyan érzés. nem tudom, de olyan, mintha nem akart volna menni. Hogy 2-esben érdekes, így felső fordulaton tényleg olyan, mint hogy szinte kívülre mellé tehát tök jó megy, aztán nyomsz egy 3-ast, az első körben a hátsó egyenes ráfordítóban, ott 3-ast rajtam, mert a nyomatékból pont kijön, de nem jó. Nagyon Úgy, kell várni aztán vele. a második körbe 2-esbe, és akkor úgy viszont sokkal jobb volt, csak akkor meg könnyen lecsúszik az eleje az ízből. De egyébként tényleg viccesen vezethető autó, úgyhogy kicsit jobb állapotban lenne, ez még a mai nap is kéne alá 4 rendes gátló, és akkor az meg egy Nem is kell váltó, nagyon meg túlhúzni, mert egy-két ezek szerint ezzel a apróság. motorral is egész jó. Igen. Ugyanennyi volt neked is, 4-5 km/h lassabb, mint a Seat, ami megint csak egy érdekes bizonyíték, hogy lassabb, és ugye a köridő azon még sem Igen, látszik. meg kanyarba jobb. Mert kanyarba ennyivel jobb. Igen. A Seat nagyon az elején fordult valahogy, és az egbe elcsúszott. Még nézted, nem öreg ez a gumi. Nem. Igen, 2020-as gumi elvileg, de hát a világhírű
világhírű Rikken, Igen, itt lehet a probléma. Szerbiából. Meghallgatjuk ezt a kört, bár a kettesben történő rajtolástól szerintem ne várjunk sokat. 56,326, összidő 1 perc 43,7 Akkor maradt a te időd, mert te tudtál egyesbe És a kapcsolni. kettet második körön? A második körre, hát 2 körön se tud visszajönni, külön a 2-t meg ugye nem érje nekem, az csak Ja, a, ja, csak jó, a jó. telemetre számolja. Tehát a 2 köröd is biztosan neked jobb. Szóval nem rossz autó ez. Elhiszem, hogy ezt imádtátok teszt-autónak. Abszolút. Hibátlan. Annyira furcsa, hogy igazán mennyire nem kell nagy inger hozzá, hogy egy autót szerethessél, Meg hogy nem? jó legyen, igen. Ugye? Van már fékillat is. Van egy kis szagocska. Igen, igen. Az kuplung is. Kuplung is? Aha. Megsült a virsli? Hát megindítottam, és utána éreztem, hogy picit csúszik, és azért indultam ilyen furcsán. Ja. Jó, hát nem mondom az időt, de jó lett. Ja. Milyen az élmény, kedves Hát János? így elég furcsa, hogy Így elrajtolni se tudtam. Utána gyakorlatilag beraktam harmadikba, és akkor legalább pihenjen a kuplungja, nem kell váltogatni. Úgy egyébként egész jó, tehát pont egy alulról elkezd már húzni, és ugye más az áttételezés, mert ott a 3-asra simán kitart. Tehát ez is egy érdekes, hogy hiába kb. Ugyanaz a gyártó, teljesen más áttételezés. Jó. Ami érdekes volt számomra, hogy hiába láthatóan te sokkal óvatosabban mentél, a mérési ponton a tempó egyforma volt. 80. Nagyon jól sikerült ide pont kikanyarodni. Meg így, hogy harmadikban nem kapart el gyakorlatilag. És hát a hátulja az úgy nincs a kocsinak. Csabi azt mondta, hogy egy váltó, futómű, stb., de hogy egyébként szerethető lenne a jó modell. Persze, igen. Innen is üzenjük a tulajnak, hogy kell rá költeni, de rendben van a történet. Hátsó gátló az nagyon ráfér. De szerintem a tulaj az nem szokta kimérni, hogy néztem az átlagfogyasztást ott a fedélzeti Nem a komputeren. 4,5? De mintha több lenne. Ezek voltunk már, kövessetek bennünket Facebookon, Instán, YouTube-on, jövő héten találkozunk, sziasztok! Az Ibiza Cupra telemetriáján azt láthatjuk, hogy az autó 4 másodpercen belül Jani alatt eléri a 60-as tempót, míg a legnagyobb sebességet Csabi éri el 111,84 km/h-val a hosszú egyenes végén. Még egy érdekes adat, picivel több mint 1 G-s az oldalgyorsulási értékünk, ami alapvetően azt mutatja, hogy az autón jó guminak kellett lennie. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.